Fajszi Lajost kérdeztük a piac jelenlegi helyzetéről. A Tolnai megyeszékhely vonzás körzetét megvizsgálva azt tapasztalható, hogy a környező falvakban még mindig jelentősen olcsóbban lehet ingatlant kapni. Szekszárdon most a lakások, családi házak átlagos eladási négyzetméter ára olyan 400-410 ezer forint körül van. Ez azt jelenti, hogy egy picit talán lejjebb ment, mint egy fél évvel ezelőtt, de nagyon nem változik. A lakásoknál ilyen 480-500 ezer forint körüli árat lőnek be általában az eladók, aztán hát nyilván most azért valamennyire alkuképes is, ez függ attól, hogy mennyi pénze van ugye a vásárlóknak, vagy mennyire van frekventált helyen az ingatlan, hogy mennyire indulnak be rá. Mindenképpen segít az eladóknak az, hogy a lakáshitelek kamata ugye érezhetően csökkent, tehát a 20-25%-ról most már ilyen 10% körülire visszaestek a kamatok. Ez azért jelentős. Valamint, hogy a gyermeket vállaló családoknak a kormány azért nagyon sok kedvezményt biztosít, és ez kvázi önerőként is szolgálhat, és ezáltal hozzájuthatnak olyan ingatlanhoz, amihez egyébként nem tudnának. Viszont ez fenntartja az árakat. A Szekszárd környékén jelentősen olcsóban lehet falvakban ingatlant kapni, tehát ott már 200-250 ezer forintos négyzetméter ár is elképzelhető, viszont a Szekszárd környéki városokban, Tolna, Bonyhád, szinte azonosak az árak a szekszárdival. Ennek nyilván az is az oka, hogy mondjuk Tolnán jóval kevesebb lakás van, mint Szekszárdon. Tehát ott kevesebb az eladó lakásingatlan, ezáltal annak az árát magasabban is tudják tartani az eladók. Decsen például most konkrétan tudok egy 230 ezer forintos négyzetméter áron eladó családi házat, ami azt hiszem, hogy nagyon kedvező ebben a mai világban. A paksi beruházás tényleg most már ugye úgy néz ki, hogy elindult, és ez folyamatában dolgozni fog. Ez mindenképpen fog áremeléseket generálni, valamint az, hogyha a lakáshiteleknek a kamata még lejjebb megy. Tehát azért ez volt 2-3%-os is, nem is olyan régen. Ha visszamegy ilyen 5% alá, azt szerintem megint csak fog generálni igényt arra, hogy ingatlant vegyenek, és az pedig ugye az árakat is emelni fogja.